Áprilisi hajnal az Őrségi Nemzeti Parkban. Nem véletlen a hajnali időpont. Ilyenkor aktív a rejtett életet élő haris. Ez a ritka madár a modern mezőgazdaság egyik nagy vesztese. Állománya egész Európában lecsökkent. Fészkelőhelynek nedves réteket, kaszálókat választ. A terület tagoltsága, a növényzet változatossága is fontos számára. Jelenlétük észlelése az első lépés a védelmi munkában, amit a természetvédelmi őrök számtalan feladata követ. Minden egyes eleme fontos az ökoszisztémának, így ez a faj megőrzése is, hiszen egy olyan genetikai kincs, amit nem hagyhatunk elveszni. Nagyon veszélyeztetett az életmódja miatt, nehezen észleljük, olyan területeken költ, amit előszeretettel lekaszálunk. Ott, ahol a gazdálkodók végzik a mezőgazdasági munkákat, nehezebb megakadályozni a zavarást. Ma kezdődik a kaszálás a Kőszegi őrkerülethez tartozó alsó réten. Lássuk ezt a vadriasztóláncot. Ugye a vadriasztólánc azért fontos, hogy minden olyan élőlényt még a kasza érkezése előtt megfelelő távolságban riasszon tulajdonképpen, amit hogyha a kasza ér el először, akkor sajnos elpusztult. Ugye jó lenne, hogyha ez minél alacsonyabban tudna. Aha, jó lesz ez, viszonylag majdnem leér teljesen, ez a haris. Ez egy ekkora kis, egy rigó méretű kis madár. Ilyen madarat nagyon kevesen láttak, még az ornitológusok közül is. A harislaptaréteken a veszélyek ellenére a kaszálás alapvetően fontos, mert elmaradása néhány év alatt megszünteti magát az élőhelyet. De a nem megfelelő időben végzett munkák nagy veszélyt jelentenek a költőmadarakra. A május-júniusi kotlási időszakban végzett gépi kaszálás a fészkek akár 90%-át is elpusztíthatja. Hogy ez itt ne történjen meg, egy védelmi zónát alakítanak ki. A vizsgálatok kimutatták, hogy az ilyen módon végzett kaszálással a pusztulás a negyedére csökkenthető. A haris Magyarországon fokozottan védett, természetvédelmi értéke 500 000 forint. A Kiskunsági Őrszolgálat munkatársa elég korán kezdi a munkát. Miklós az őrterületén a védett madarak fészkeit is gyakran felfaló vaddisznó keresésére indul. Túzok élőhelyre megyünk, és ez fontos dolog, hogy valami, amit ő talál, az ne egy túzok tojás legyen, vagy egyéb fokozottan védett madárnak a földön fészkelő egyedének a tojása. Igazából az a nehéz, hogy amikor itt friss disznónyomokat találunk, akkor azonnal ki kell jönni, 1-2 napig van esély arra, hogy esetleg találkozunk vele, és akkor megzavarjuk őket, akkor azt általában nem szeretik, akkor megint hosszabb időre nem járják ezt a területet. Csak 2 őz mozog a területen. Miklós leshelyről tovább pásztázza az éjjellátó távcsővel azokat a részeket, ahol a túzokok fészkelnek. Elsőként egy róka akad lencse végre, majd hangosabb zajokra lesz figyelmes. Megtalálta a vaddisznókat, ám azok is lőtávon kívül vannak, és sietősen a terület széle felé veszik az irányt. Az első túzokok is megjelennek. Dürgési időszak van, ilyenkor a felnőtt kakasok különböző hangokkal, pózoló, fenyegető magatartással próbálják megfélemlíteni ellenfeleiket. A kakasok kora reggel és késő délután a legaktívabbak. A terepen végzett biotikai adatgyűjtés az őrszolgálat kiemelt feladata. Ezek az adatok is segítik a túzok védelmi munkát. A magyarországi állomány nagy részének megóvására hozták létre a Dévaványai Tájvédelmi Körzetet. Itt a vadon élő túzok védelme kiegészül a túzokvédelmi állomáson folyó munkával. Az itt kikeltetett, majd felnevelt madarakat ősszel visszaengedik vadon élő társai közé. Épp ez zajlik most. A repatriációs területen októberig folyamatosan vannak emberek. Októbertől éjjel már nem őrzik a madarakat, később pedig a nappali személyzet is elmegy. A felnevelt túzokok magukra maradnak, ám addigra megtanulták felismerni a táplálékforrásokat, és a területen is otthonosan mozognak. Hamarosan csatlakoznak a vadon élő madarak csoportjához. A Túzok Live program keretében a fiatal egyedekre műholdas jeladók is kerülnek, így további információ nyerhető a madarak viselkedéséről. A mostani évek 500-550 példány előfordulását mutatják ki. Tehát ez azt jelenti, hogy kétszeresére vagy több mint kétszeresére nőtt az ottani állomány, és egy kicsit a mi munkánkat is visszaigazolja, és egy kis örömöt ad, hogy az a faj, amivel rendkívül nehéz foglalkozni szerte Európában, mégis produkál olyan eredményeket, ami jobbá teszi az ember mindennapjait.
A Balaton-felvidéki Nemzeti Parkban ürgéket telepítenek. A természetvédelmi őrök által irányított visszatelepítés annyira jól sikerült, hogy már 10 éve ez a törzsállomány adja az egyedeket az újabb élőhelyek benépesítéséhez. Tudunk megfogni nagyjából naponta 50-60, de az is előfordult, hogy 100 példányt. A csapdába alma kerül, alma a csali. Azért jó ez a módszer, ez a kis ládacsapdás, mert tulajdonképpen az állatot nem kell kézbe fogni. Sokkal kisebb a stressz. Amíg az alma el nem fogy, az ürgék nagyon jól viselik a költöztetést. Kollégák előkészítik ilyenkor a terepet, lyukakat fúrnak, bekerítik. Eléggé intenzív az a mód, ahogyan az állatokat az elején gondozni kell, őrizni kell, etetni kell. Ebben a természetvédelmi őri munkában mindig is talán a legfontosabbnak azt tartottam, hogy minél több embernek megmutassuk, hogy micsoda érték van körülöttük, mert ez a maroknyi zöld ember, ahogy mi itt az országban próbálkozunk az értékek védelmével, ez nem fog menni. Ez csak úgy mehet, hogyha az emberek, az ott élők látják, hogy milyen elképesztő érték van körülöttük, megismerik, rácsodálkoznak, és akkor majd ők megvédik. Nézd meg a teljes filmet! Akcióban a természetőrzői, együttműködve a gyepek világáért.